Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursusfix csatornát nézitek, és ma egy olyan videót fogunk készíteni, amiben megnézzük, hogy mit lehet csinálni egy régi, rossz, hibás, hát egy enyhén koszos és gyenge akkumulátorú PS5 első generációs, első kiadásos DualSense kontrollerrel. Ha megnézitek, ez a kontroller még BDM 010-es, ez a legelső kiadás, amit ugyebár kiadtak az első konzolok mellé. Jelenleg BDM 060-nál járunk, az most a legújabb. Tulajdonos azt kérte, hogy hozzuk rendbe először is ezt a kontrollert, rakjunk bele új akkumulátort, új analógokat, illetve utána tuningoljuk fel egy Extreme Rate Spark kittel. Azt kell róla tudni, hogy a kit kétféle verzióban elérhető jelenleg, ami az egyik az BDM 1020-hoz, a másik pedig 3040-50-hez. Ugye ez az első generációs kontroller, ez ugye a 10-es, és ehhez fogjuk most ezt fogjuk most majd beépíteni, de első körben szerettem volna, hogy megnézzük, csinálunk rajta egy gyors tesztet, hogy minden működik-e, adaptív ravaszok, hibátlanok, haptikus rezgés, gyönyörűen rezeg, fények, csili-vili, hangszóró sípol, és a mikrofon, igazából ebbe bele kell fújni, meg ugye, hogy közben beszélek, ott is láthatjátok, hogy kimozdul, tehát ez hibátlan. Az analóg karok, azok egyértelműen, vagyis hát a jobb oldali egyértelműen driftelés jelét mutatja. Megpróbálunk ráközelíteni, hogyha megnézitek, akkor ez már nem a standard elfogadható kilengés, hanem egészen tovább is ugrál. Igen, hát ez már az a kategória, amit érdemes lehet cserélni. Ez egy egyértelműen driftelő analóg, ezt mindenképpen cserélni kell. Jó, nézzük is meg közelebbről. Kapni fog egy új akkumulátort, ezzel újra 7-8 órát simán fog bírni. A tulajdonos szerint jelenleg 1 órát bír egyébként az akkumulátora. Fog kapni egy GuliKit 720-at, ezt már elég sokat bemutattam a csatornán, ugye ennek levehető analógkupakai vannak, illetve ami nagy feature, hogy lehet állítani a feszességét magának az elmozdulásnak, ugye ezt komplett setbe kapjuk meg, és ezt így építem be. Ha megnézitek, jár ugye maga a tartalékfejek, ugye, amivel ugye a fej méretét tudod ugye, vagy a kar méretét tudod ugye meghosszabbítani, jár hozzá egy szerszám, amivel a közepén a rejtett mechanizmus tudod tekerni, ezáltal az ellenállását tudod változtatni az analóg karnak. Jó, és akkor az utolsó, az meg ugye fog kapni, majd utána ezt összerakom, az utolsó pedig ugye fog kapni egy Extreme Rate Spark kitet, ugye ez a 10 és a 20, BDM 10 és 20-as variációkhoz van kifejezetten. Meg fogjuk nézni, hogy miben különbözik, de igazából alapjába véve a forrasztási kiosztások a legfőbb különbség. Egyébként ugyanazt tudja, mint amiket eddig a csatornán bemutattam. Ugyanúgy gumírozott markolat, ugyanaz az a metódus, hogy a hátul egy gomb nyomására klikkes megoldás, egy röviden futó klikkes megoldását lehet alakítani, de hogyha a reteszt visszahúzzuk, akkor pedig visszakapjuk az eredeti gyári adaptív triggert. Ugye hátul ugye a programozható gombok, OLED kijelző, de ezt mindet be fogom építeni és megmutatom. Most első körben azért nézzük meg jelenleg az állapotokat. Hát elég kis koszoskás, de ugye a hátlap az annyira nem is számít, mert ugye az a Sparkitre lesz lecserélve. Hát az előlap is ott is azért vannak érdekességek. Ha ide benézünk, akkor itt láthatunk egy kis porlerakódást. Ez ugye arra utal, hogy feltehetően már vagy lett befújva valami olajos masszacuccal, vagy tényleg ennyit állt egy helybe, de mivel nagyon ráragad a por, ezért inkább arra gondolok, hogy így próbáltak meg driftelés javítani, hogy befújták valamivel. De a teljes szétszereléses tisztítás ez meg fogja oldani, rá is fér egyébként, de ettől függetlenül, attól még, hogy egy első kiadású BDM 010, minden kopó hibás alkatrészt kicserélünk, tökéletes lesz, ezt fogjuk most megnézni. Az első körben szétszedem. Egyébként, hogyha ti magatok is szeretnétek ilyen Extreme Rate kitet, vagy esetleg bármilyen Extreme Rate cuccot vásárolni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségét és a kuponkódot. 10% kedvezményt kaptunk az Extreme Rate-től ezekre igazából mindenre a végösszegből,
kosárban be kell írni az Ursus Fix kuponkódot, és ezzel 10% kedvezményt kapunk a végösszegből. És hát ugyebár ezzel támogatjátok is a csatornát, amit nagyon szépen köszönök. Nézzetek szét az oldalukon, rengeteg kiegészítő van, PS5, Xbox, Nintendo, amit csak szeretnétek, átalakítások, egyedi megoldások, gyári dolgok, például, hogyha valamit meghibásodott, akkor azt is meg tudod rendelni. Illetve, hogyha nem te magad szeretnéd beépíteni, hanem szeretnéd, hogy megtetszett egy set, vedd fel valami kapcsolatot, és akkor megbeszéljük, hogy mi lenne a módja a beépítésnek. Megnézitek a hardware aprós fiókomat, akkor ott láthatjátok, hogy már a hirdetéseim között az ilyen alapszettekre már ugye van ár, de hogyha egyedi igényed van, meg tudjuk beszélni, és akkor megcsináljuk az átépítést. Az Extreme Rate oldalát egyébként, hogy a bogarászt is találtál valami, ami tetszik, ingyenes kiszállítás van, és hát ilyen 8-10 nap körülbelül a szállítás. Most egy picit megnövekedett, mert elég nagy elég sok rendelést kaptak most, és egy picit megnövekedett az idő, de körülbelül mint egy bármilyen AliExpress-es kiszállítás, de cserébe ugye mégis ott a 10%-os kedvezmény. Jó, na hát így néz ki, ahogy megnézitek, egészen ráfér a teljes szétszerelés és tisztítás. Nem tudom, hogy a kamera mennyire fogja visszadni, ahogy elnézem a fókusz sem mennyire, de itt mindenhol ilyen macskaszőrszerű dolgok, stb. És ugye még nem is mentünk az elejére, ahol tényleg sok szokottak osz lenni. Itt tart ugye a szétszedés. Ugye akkor első körben most meg fogjuk oldani a teljes kipucolás, kitakarítást, a drift problémát, a TMR-t be fogom építeni, hogy a jövőben már ne legyen semmi probléma, és akkor így fogunk tovább lépni majd a Spark Kitre. Nem fogom részletesen mutatni, mert van már róla videó. Na, a tisztítás az elkészült, ugye leszereltem a komplett, kiszereltem ugye a komplett vázat, kivettem a gombokat, mindent eltisztítottam, összeraktam, és azért, ahogy mondtam is, ez már egy elég régi konstrukció, ugye még az első kiadás, ezért egy kis érintkező sprayt ráfújok egy fülpiszkálóra, csak így finoman, nem kell töcsögjön, nem kell lázzon semmi, és ebben az esetben az összes csatlakozót le fogom most kezelni egy picit vele, azért jó pár évet szeretnénk még, hogyha ez hibátlanul működne, így. Minden egyes csatlakozó kap egy kis vékony filmréteget ezzel, és garantálható, hogy semmi probléma nem lesz az ég egyet a világon. És még ami ezt követően majd még ránk vár, ugye most TMR-t fogok beépíteni, és majd még ezt a felületet is utána át fogom takarítani. Ha megnézitek, akkor ott is olvasható, hogy BDM 010. Az újabb lapoknál már fölül olvasható, de van olyan, amiről le is hagyták, szóval a legjobb beazonosításra a szoftveres megoldása, amit be is mutattam a videó elején, az a legjobb, legbiztosabb. Jó, illetve még van ez a pici kis mikrofon csatlakozó, hogyha már kezemben van, akkor ezt is letakarítom. Jó, beépítem a TMR-t, és itt folytatom. Közben volt itt egy Xbox One Controller SOS-ben, de visszatérünk ehhez a projekthez. Beépítettem ugyebár a TMR-t, ha megnézitek, ez ugye a cserélhető kupakos Gulikit 720, itt van az álltató csavar, ahogy ezt forgatjuk, azzal az erősségét, vagyis az ellentartását tudjuk állítani magának a joysticknak, és akkor határozott mozdulattal így vissza kell rakni két ujjal, így ebben a formában, és már a helyén is van. Jó, haladunk tovább. Ugye a Spark kitek között, ahogy mondtam is, kettő fajta van. Van ugye amelyik a 10-20-hoz való, illetve van amelyik a 30-40-50-hez való. Az a különbség a 10-20-ba való között, vagy a 10-20-ba lévővel, hogy itt beforrasztani csak egy ilyen picike kis vezetéket kell, vagy milyen szalagátvezetőt kell, míg a másikba abba egy vastagabb variációt, ezt fogom most megcsinálni. Na szóval beforrasztásnak annak így kell kinéznie nagyjából, ugye az L3 és az R3-nak a lábára kell ráforrasztani, és ugye ezt fogjuk és így visszahajtjuk. Annyiba különbözik a két szett, hogy ebben az esetben kapunk még extra szalagátvezetőket, ugye itt nem kell annyit forrasztani, viszont sokkal több szalagátvezetőt ki kell cserélni. Első körben ezt el kell távolítani,
el kell távolítani ezt. Ugye ezek az adaptív ravaszoknak a csatlakozói. A következő az érintőnek a bekötése lesz. Ha megnézitek, kaptunk 2 darabot is, ez 20-30-40-hez való, ez pedig BDM 10-hez. Nekünk ugyebár a 10-es variációra van szükségünk. Próbálom úgy mutatni, hogy ti is lássátok. Felhagyjuk a kis fekete rögzítő csatit. Én egy picit itt szoktam rajta hajtani, és ebben a formában rácsatlakoztatom és ráhajtom. Jó. A következő ez az átvezető. Ezt ebben a formában, ugye előtte lekezeltem már kontaktsprével, ez pedig aranyozott, ezzel biztosan nem lesz hosszú távon se probléma. És ez így gyönyörűen bepattan a helyére. Ezt én így most visszahajtom. A saját munkám könnyedsége érdekében én most be fogom rakni az alaplapot. Megnézem, hogy a hangszóró biztosan a helyén van-e, mindent leellenőrzök, hogy biztosan a helyén van, és finoman megpróbálom ugye bár a helyére pattintani. Nagyon fontos, hogyha valami nem akar bemenni, az azért van, mert útba van neki, szóval ne feszítsétek rá, ne nyomjátok rá, mindent ki kell szedegetni, a legapróbb vezetékeket is alóla. Itt van ugyebár egy mikrofon. Jó. És hogyha mindent kiszedtünk, akkor finoman el lehet kezdeni ráengedni. Ezt fel kell ugye így emelni, így. És a helyén van. Ebben az esetben nincs szükség arra, hogy ide középre egy csavar berakjunk, mert a BDM 010-nél nagyon jó kis pöckök vannak itt, amik bent tartják az alaplapot, ugye ez kiszerelésnél kicsit megnehezíti. Elsőnek én becsatlakoztatom az érintőpedet. Így. Gyönyörűen betoltam a helyére. Ezek most így maradnak. És most jön az oldalsó adaptív ravaszoknak az összeállítása. Ugye itt is úgy van, hogy többféle megoldást kapunk. Ugye van itt rá van írva nagybetűvel, hogy BDM 20, de nekünk ugye a BDM 10-re van szükségünk. Ugye ez kerül jobb oldalra. És itt nagyon oda kell figyelnünk arra, hogy orientáljuk be magát az alkatrészt a helyére. Ugye megvan neki, hogy milyen irányba kell becsatlakoztatni. Ha megnézitek a feliratot, tök jól látszik, hogy ez így megy bele. És ugye akkor ez a kis lifegő rész, ez van alul. És először becsatlakoztatom a triggerbe. Ezt követően pedig ezt a szálat, ezt kell ráhajtani a helyére. És becsatlakoztatni. És itt ugye kijön nekünk egy vezeték, ezt így kiszabadítjuk ebben a formában, így kell kinéznie. Jó, másik oldal, ugye itt már nincs sok variációnk, ezt is megmutatom. Ez így néz ki. Itt ugye BDM 10, BDM 20, itt értelemszerűen majd le kell vágni azt, amelyikre nincsen szükség. Na, a másodiknál sikerült nem elindítanom a felvételt, tehát itt egyetlen egy opciónk van, ez a vezeték. Első körben becsatlakoztatom ide. Ugye fontos, hogy a feliratnak ugye így ilyen pozícionálásba kell lennie. Első körben becsatlakoztatom ide, utána áthajtom itt, ugye itt van egy gyári kiállás, ez alá becsúsztatom, és ahogy ráhajtottam, körömmel be tudom nyomni a helyére, vagy egy csipesszel, vagy bármivel be tudom nyomni a helyére, és akkor így kell kinéznie. Hát ismét sikerült nem elindítanom a kamerát. Na mindegy. A lényeg, hogy megmutattam nektek, így néz ki, tehát akkor bent van a két trigger, be van forrasztva az R3 és az L3, illetve a jobb oldalon is, ahogy látjátok, minden a helyén van. Ugyebár itt van ez a szalagátvezető, itt mindent megigazítunk, és akkor így rendben is vagyunk. Akkor folytatásként ezeket a vezetékeket, amiket most utoljára csatlakoztattunk, ezt felhajtjuk finoman. Mindent egy picit elhajtunk. És most
Ugye megnézzük, hogy biztosan csatlakoztattunk az érintőpadnek a csatlakozóját, hogyha ezt nem tesszük meg, akkor nem lesz a hátsó új markolatgomboknak áramellátása, szóval ez egy nagyon fontos lépés. És most be tudjuk rakni már az akkumulátor tálcát. Az akkumulátor tálca rögzítéséhez, ugyebár visszarakjuk a csavart, mindjárt keresem a csavarhúzómat, ahogy mondtam, közben egy Xboxot javítottam, így most vissza kell cserélnünk csillagcsavarhúzóra. Jó. És most belerakjuk a vadonatúj akkumulátort. Így. De én behajtom most ezt a vezetéket. Jó. Oké. Bent az új akkumulátor is. Kicsit följebb emelem a kamerát. És most jön az a rész, hogy most jön az a rész, hogy eltávolítom a két oldalút. Ez már semmibe sem különbözik a standard. Ez már semmibe sem különbözik a másik kéttől. És fogom és ide ragasztom. Jó. Aztán eltávolítjuk. Mindjárt megkeresem a csipőzt. Eltávolítom minden is ezt a ragasztót. Felnyitom a fület. És ez közben. Jó. Felnyitom a fület. És becsatlakoztatom a tápellátást az egész rendszerünknek. Jó. Ha megnézitek, ez így a helyén van. Mindent ráigazítok. És így már be tudjuk illeszteni a csatlakozókat a helyére. És ugye, ha megnézitek, ugye itt van, hogy 10 vagy 20, BDM10 vagy BDM20-at szerelünk, ugye azt eltávolítjuk értelemszerűen, amelyikre nincs szükségünk, ugye mi BDM10-et szerelünk, ezért a 20-at eltávolítjuk. Jó. És akkor be tudjuk csatlakoztatni. Ezt egy kicsit félrehajtom, ugye ez amúgy is le lesz ide hajtva, szóval ezt így most félrehajtom, és a 10-es csatlakozót becsatlakoztatom. És ez így ebben a formában elkészült, ugye ez így lesz bent a helyén, és most már csak a mikrofont fogjuk visszarakni a helyére. Jó, és hogyha megnézitek, akkor még a másik mikrofon is ott van. Jó. A mikrofon meg az összes szalagkábel nagyon figyeltek oda, mert előszeretettel az otthoni szerelők szeretik eltépegetni. Most, ami forrasztás rám még vár, az a vibromotoroknak a visszaforrasztás, ugye ez rám azért vár, mert én ugye TMR-t is szereltem, közben itt ezt a 2 darab vezetéket kell már csak nekem a helyére tennem. De ezt már nem mutatom meg, ugye a feketét kell fölülre, a pirosat alulra is ugyanúgy, majd bemelegek a forrasztópák, és utána összerakom a hátlapot, ami semmiben nem különbözik, mint az előző videóban bemutatott Sparkit esetében. Igazából talán a különbségekkel végig is értünk, innentől kezdve már ugyanaz, a végeredményt fogom mutatni. Na, így nézünk ki, elkészült, be van kalibrálva, minden hibátlanul működik rajta. Ugye most rajta hagytam a számítógép, hogy meg tudjam nektek mutatni gyors funkciókat. Ugye az első és legfontosabb talán, amit ki lehet emelni funkció, ugye az állítható ellenállású TMR analógok. Ugye ez egy kereszthornyú csavar, ahogy tekered befele, nehezebb lesz, ahogy tekered kifele, könnyebb lesz. 3-3 csavarást tudsz rajta csinálni. Itt konkrétan egy úgymond extra rugós ellenállást fogsz kapni, be tudod magadnak lőni úgy, ahogy szeretnéd, illetve meg tudod változtatni a kupakoknak a hosszát, mint az Edge kontrollereknél, akár ilyen extrém hosszúra is, ha valaki ilyet igényel, de ugye ez a standard a
standard hosszúság, fontos, hogy két kézzel, két ujjal központosan illeszd rá, még véletlen se legyen az, hogy valamelyik irányba erőteljesebben kap egy nyomást, de igazából finoman lehet ezzel dolgozni. Ha megnézed, ráilleszted két ujj, és már rá is kattant. Van egy videó, ahol bemutatom részletesen egyébként ennek az analógnak az apróságait, meg egy-egy dolgot, amit tud. Ez így, ahogy van, megy a tulajdonosnak. Ez volt ugyebár a GuliKit 720. Ha most jól körbenézzük, akkor láthatjuk, hogy igazából a kontroller mondhatni tiszta új. Van itt hátul egy gombon egy olyan folt, amit nem tudtam eltávolítani. Ez olyan, mint hogy, hát nem tudom, hogy mi történhetett vele, ezt az előző tulajdonos, de hát ez egy sok éves kontroller, ez sajnos ilyeneknél előfordul, de egyébként mindenhol máshol, mint az új, makulátlan, tényleg nagyon szép állapotban, kívül-belül meg van tisztítva, és akkor nézzük meg ezt a csodát. Ugye ez maga a SparkKitnek a hátsó gombjai, nyomunk rajta egy tesztet, ugye erről is van egy videóm, de majd akarok róla feltölteni egy részletes használati útmutatót. Ha megnézitek, itt ugye már le tudod tesztelni a hátsó gombokat, hogy hogyan működnek, ugye ez a K1, K2, K3, K4, le tudod tesztelni az összes többi gombot, ugye ennek az a lényege, hogy amit a teszten látsz, ugye mindet rá tudod programozni, még az érintőpad lenyomást is érzékeli, ezt mind rá tudod programozni. Na, és akkor most várunk egy picit, és kilép ebből a tesztmenüből automatán, és utána megmutatom, hogy hogyan tudsz profilt beállítani. Igazából erről is van már videóm. Az adott profil, ami ugye a profilok között két gombnyomással tudsz változtatni, és akkor az adott profil, amelyikre szeretnéd állítani, az hosszan megnyomod, elkezd villogni, ugye 4 sarokba tud villogni, ugye az a 4 kar. Ha megnézed, ez az alsó kettővel tudsz váltani a karok között. Most ugye ebben az esetben ez az alsó villog, és akkor így nyomod, hogy épp melyik villog egyes, és akkor itt mondjuk be tudod állítani, hogy a TK, ugye az a touchpadnek a gombja, R3, L3, R2, R1, stb. És akkor én azt gondolom, hogy most állítsuk be a négyzetkör háromszög X-re. Jó, itt is van, rácsatlakozunk. Felvén ugye kéken rácsatlakoztunk, és akkor alapjában véve, ugye ezek a TMR-ek, amiket beépítettünk, de most nem azt mutatom be, hanem a gombokat, minden működik, így, és akkor most csak a hátsó gombokat nyomom, és már vezérli is azokat, amiket beállítottuk. Jó, az utolsó, ami nagyon nagy feature itt még, mindjárt átállítom itt is a fókuszt. Ugye ezt alapjába véve, ugye a két hátsó gomb, most a fókusz ide figyel, de ugye a két hátsó gomb az ugye fokozatosan 100%-ig érzékel ugye a lenyomást, az is halványul, stb. És hogyha elfordít, vagy a két reteszelőt ugye elhajtjuk, akkor egyből 100% lesz, és megkapjuk az egérklikkes ravaszokat rövid úttal, és ennyi. Tehát így néz ki egy régi, öreg, leharcolt kontroller felújítása, új akkumulátor, Extreme Rate SparkKit, GuliKit 720 és egy teljes szétszereléses tisztítás után szerintem bárki elfogadná. Ha ti magatok nem szeretnétek összeépíteni, akkor kereshettek vele bizalommal, és ha bármi kérdésetek van, a komment szekcióban megtaláltok. Köszönöm, hogy velem tartottatok, a következő videóban találkozunk, iratkozzatok fel, légy szíves, ha van rá lehetőségetek. Sziasztok!